Sziasztok! Az ikerlángok számára készítek ma videót, és ez itt egy olyan levendulából készült mm, kompozíció, amit az egyik kedves ikerláng ügyfelem hozott ajándékba. Ővele éppen az aktuális feladatokat beszéltük át. Nagyon kreatívnak tartom, hogy a friss levendula szálakat, ahogy összefonta, és nagyon finom levendula illata van. Gondoltam, megmutatom, mert nagyon tetszik, és, és hozzá is kezdünk akkor az ikerlány videóhoz. És talán tudjátok, hogy az én nézőpontom szerint, az én tudásom alapján az ikerláng az egy férfi és egy nő kapcsolódása kizárólag, és ők nem kifejezetten a párkapcsolat megélésére szerződtek, sokkal inkább egymás lelkének fejlesztésére, az életfeladat, sorsfeladatuk beteljesítésére. És akkor lássuk is, hogy mit lehet tudni erről az ikerláng kapcsolódásról, hogyan áll az ő kapcsolatuk. Azt nézzük meg. Visszatérve még az ügyfelemmel kapcsolatos beszélgetésre, az derült ki számomra, és lehet, hogy többöteket érint, hogy nem egyértelmű, amikor arról beszélek, hogy csináltam egy ilyen blogbejegyzést a belső gyermeksérülésekről, ugyanis nagyon gyakran kijön az, hogy az ikerláng másik tagjánál felelősségvállalási sérülések vagy hiányosságok vannak, vagy éppen túlságosan gyerekesen viselkedik, és azt tudni kell, hogy ugyanez van nálatok is, és ha ugyanez van nálatok, akkor nagyon is érint benneteket a belső gyermeksérülés, mert csak és kizárólag annak a meggyógyításával lehet tovább jutni, és csak és kizárólag azzal tudtok segíteni a másik félnek, hogyha ti magatokat meggyógyítjátok, ugyanis ő benne, akkor ez egy olyan késztetést fog ébreszteni, hogy ő is megtegye magában. És enélkül, és ehhez nem kell elmondani neki, hogy mit csináljon, mert ezt nem fogja jó néven venni, hanem ezt ő energetikai kapcsolódáson keresztül fogja érzékelni. De a lényeg, amit ebből ki szerettem volna hozni, az, hogy nem teljesen egyértelmű az, hogy hol juttok hozzá ehhez az ingyenes blogbejegyzéshez, amivel saját magatokat el tudjátok kezdeni gyógyítani. Úgyhogy a leírásban, ha ott a stb. Után kinyitjátok, és ott is van még a leírásnak a továbbja, ott is kinyitjátok, akkor mentek lejjebb, és akkor ott megtalálható az, hogy belső gyermeksérülés, blogbejegyzés, és a kék színűre rákattintva rögtön oda visz az egyikre, és ott megtaláljátok a többit is. 11 ilyen bejegyzés van, vagy 12, nem emlékszem már mennyi. A lényeg az, hogy azt, aki ezen az úton jár, biztos, hogy dolga van vele, a 12-ből valamelyikkel, inkább 3-4-5-tel, biztosan. Ezt így tudom mondani nektek, hogy ez mindenkire érvényes, és hogyha nem is akarjátok a kurzust elkezdeni, de legalább ezt az ingyenest azért csináltam, hogy mindenki éljen vele, és most azért mondom el, hogy így tudtok hozzájutni, és higgyétek el nekem, hogy minden bevásárlásnál és minden egyébnél fontosabb ez, mert az egész életetek rohanása és meg nem értése, az mind abból ered, hogy a belső gyermeksérülés az ott van bennünk. Én bennem is ott volt, meg még van is, biztosan, bár már nagyon sok mindenen túljutottam,
És mindenkinek javaslom, és amit még hozzátennék, hogyha elolvassátok a blogbejegyzést, akkor jegyzeteljétek ki magatoknak, hogy szerintetek mi az, amelyik, mindegy, melyik cikket olvassátok el, hogy mi az, amelyik ti veletek előfordult. Jó, úgyhogy ez csak egy ilyen adalék, és mint mondtam, hogy ezzel nem csak a magatok problémáját oldjátok meg, hanem a másikét is. A másikat is késztetitek arra, hogy menjen és kezdjen kutatni, hogy az ő belső élete is változzon, és nem kell őt külön biztatni, hogy menjél és tanuljál, és ezt csináld. Nem, ez kell, és minél, és szinte varázsütésre tudnak megszűnni, vagy problémák, vagy legalább a felismerések megtörténni, hogy miért így csinálom én a dolgaimat. Jó, úgyhogy most akkor megnézzük azt, hogy hogyan állnak a kapcsolatok, ezt csak azért mondtam el, mert hogyha komolyan veszitek a ikellángutat, akkor ilyenfajta munkát kell beletenni. A csodavárás az nem munka, attól nem fog megváltozni, és a 12 vagy 21 résznek a teljesülése után sem fog megtörténni, amíg nem végzitek el a munkát, ami ehhez szükséges. Lehet 100 ismétlés is, hogy eljön és elmegy is, és újra találkoztok, és újra egyesültök, és újra elmegy, és ez addig folytatódik, ameddig ezt a fajta munka meg nincs csinálva. Ezt biztosan állíthatom, hogy ez így működik, mint ahogy azt is, hogyha ti dolgoztok, akkor a másik is ugrásszerűen elkezd fejlődni, változni, közeledni. Ezt a tapasztalatok határozottan erre utalnak, ezt mutatják, hogy anélkül, hogy biztatnánk őket. No, és akkor megnézzük azt, hogy mi a helyzet ebben a kapcsolódásban. Hát látható az, hogy talán a másik fél részéről, mármint a férfi részéről szinte betegségig fajul az a bizonytalanság, ahogyan ő nem tudja, hogy mit gondoljon, nem tudja, hogy mi történik, nem tudja, hogy mit csináljon. Egyszerűen nem tudja, hogy hogyan, vagy mitől vannak ezek a dolgok, és ez mindenkinél más, tehát attól függ, hogy ki hol tart a fejlődésben. Lehet, hogy valaki már felismerte, és lehet, hogy erre majd a későbbiekben utalást kapunk, hogy felismerte, hogy ez egy elvághatatlan kötelék, ami összeköt benneteket. Lehet, hogy ő még csak most kezdi kapizsgálni, hogy ez valami más, mint amit amivel ő eddig találkozott, és lehet, hogy már ott tart, hogy megőríti a gondolat, hogy ő most mihez kezdjen, mert úgy érzi, hogy nem bír nélkületek élni, és bármelyik szakasz is az, amelyikben ő van, attól függetlenül úgy látszik, hogy hatalmas benne a bizonytalanság, a kétség, a kétségbe esés, hogy merre menjen tovább, és akkor az utazásra kérni szépen, hogy mi az, amit ő a továbbhaladás. Hát reménykedik benne az, hogy ez a távolságtartás, vagy ha már ott tartotok, hogy távolság van köztetek, akkor ez majd hoz valamiféle jó dolgokat, de nem biztos benne. Tehát azért mondom, hogy ilyen kétségbe esetten próbál ötletelni, hogy most akkor ez jó lesz-e, vagy nem, segíteni fog-e, vagy sem. Betegségre kérnék szépen. Persze lehetséges, hogy ez nálatok is megvannak ezek a kétségek. Nem biztos, hogy ő nála van csak egyedül. Az is lehet, hogy nálatok vannak. Lehet az is, hogy ez a problémát az okozza, hogy
hogy talán a kommunikáció vagy nem megfelelő minőségű, vagy nem megfelelő mennyiségű a találkozásoknak a száma miatt, de meg abszolút erről beszélnek a lapok továbbra is, hogy itt a hogyan tovább miatt van itt a legnagyobb probléma a fejekben. És akkor erre, ez a kérdésre a válasz az, amit az elején, még mielőtt ezt olvastam volna, elmondtam, hogy legalább te, aki itt vagy, te kezdjél el dolgozni ezen, és legalább azzal az ingyenes lehetőséggel, ami oda van írva, mert enélkül biztosan nem lesz változás. Ez így legfeljebb ilyen látszatváltozás, de nem lesz eredménye. Valódi hosszú távú, már pedig szerintem mindenki ezt szeretné, hogy legyen eredmény, legyen ott változás. De nézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. A férfi hogyan gondol a női ellenpárjára, erre kérek 2, és a nő hogy gondol a férfi ellenpárjára. Hát a férfi olyan, mintha ő neki, hogyha ő hisz abban, hogy ez a múltból jön ez a kapcsolódás, és hogy már, vagy az is lehet, hogy már a múltban ők már találkozták, vagy ismerték egymást. A női félben viszont látszik az a bizonytalanság, hogy vajon fogunk-e még találkozni, lesz-e közöttünk találkozás. Na nézzük akkor az ajándékot, hogy arról mit lehet tudni. És az állandóságot. Hát a férfi fél úgy gondol a másikra, hogy ezt a üres kommunikációt, tehát vagy azt, hogy nincs közöttetek kommunikáció, vagy pedig a semmit mondó kommunikációt, azt úgy abba kellene hagyni, ahogyan jelenleg van, úgy lenne jó, ahogy a múltban volt esetleg, vagy a múltról beszélni sokkal inkább, de nagyon fél attól, hogy ez vitát eredményez köztetek. Lehet, hogy fél attól, hogy úgy gondolja, hogy nem úgy gondolod te is, mint ahogy ő, vagy szóval, hogy másképp gondolkodtok bizonyos dolgokról, de itt egyértelműen az látszik, hogy ő nagyon-nagyon gondol erre, hogy ezt a semmit mondó dolgokat hagyjátok magatok mögött. Na nézzük akkor a bírót, hogy itt a női fél részéről mit lehet megtudni. És a látogatásra is kérek. Hát a női fél, mondom, hogy reménykedik abban, hogy lesz találkozás, de ugyanakkor bizonytalan is benne, mert hogy ugye most nincs közöttetek túl sok találkozás, nincsen nagyon sok kommunikáció, de ő benne azért ott van a remény, hogy ez az érzés köztetek az tartós, az megmarad, és végül is ez az erős érzés, az csak létrehozza ezt a találkozást. Itt azért megint elmondom, hogy ez nagyon fontos, hogy megértsük, hogy ez a kapcsolódás, ez nem emberi szinten zajlik. Ezt az égiek felügyelik, és ők engedélyeznek találkozást is, és lehetetlenítenek el találkozásokat, vagy
vagy a lehetőségeket veszik el, hogy amikor megbeszéljük, hogy találkozunk, akkor mégsem tud összejönni, mert valami közbe jön. Ez abszolút ilyen szempontból ki vagyunk szolgáltatva nekik. Ez az egész kapcsolódás, mert ez egy nagyon fontos sorsfeladat. Tehát akinek ilyen sorsfeladattal érkezett ebbe az inkarnációba, annak ez nagyon fontos, és hogy miért fontos, arról beszélek például a Weber Sikerlány videóban is. Tényleg hatalmas feladat és küldetés az, amit az ikerlányok magukban hordoznak. Úgyhogy ezt elfogadni és megérteni, az nem egy pillanat alatt megy, és még akkor is, hogyha valaki azt gondolja, hogy ez hülyeség, a láthatatlan világ létezése az hülyeség, vagy nem, ez a döntés kérdése, és ha az nem hülyeség, akkor az ikerlán kapcsolódásnak a léte sem teljesen hülyeség. Na megnézzük akkor, hogy mit éreznek egymás iránt mit éreznek ők egymás iránt. Kettőt kérnék a férfi részéről, mit érez a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi az mindent, vágyat, szerelmet, szenvedélyt, reményt, mindent. Ez az én számomra, ez a két lap leginkább kifejezi az, hogy érzések teljes tárházát, a pozitív megélések teljes tárházát érzi. Na most akkor kérnék szépen a vágyra, mert ugye az alapvetően a testi vágyat jelenti ez alap. De hogy most nincsenek találkozások, ez szinte beleőrül a találkozások hiányába, és akkor a reményre is kérek. Kicsit túloztam, mondjuk, így mondom, de szándékosan túlzásba vittem az, hogy beleőrül, de az a lényeg, hogy őt nagyon-nagyon feszíti a vágy, hogy ahogy találkozzatok, és ugyanakkor pedig reménykedik abban, hogy ez a szomorúság, vagy ez a fájdalom, amit ez a pillanatnyi távolságtartás köztetek okoz, az nem lesz olyan tragikus, hogy ezzel megszűnjön a kettőtök közötti kapocs, láthatatlan kapocs. Lehet, hogy ő nem tudja, hogy ez egy olyan kapcsolódás, ami nem tud megszűnni. Ez csak olyan, az előbb úgy látszott, mintha erre gondolna, de azért ott van benne a kétség. És a női fél részéről pedig az látszik, hogy ő bizonyosan érzi azt, hogy ez egy elkötelezett kapcsolódás kettőtök között, de nem tudja, hiába gondolkodik rajta, nem tudja azt, hogy ezt hogyan lehetne ezt megvalósítani. És akkor az házasságra kérek. Vagy azt is jelentheti, hogy a férfi van ilyen elkötelezett kapcsolatban, és pillanatnyilag nem biztos, hogy ő meg akarja azt szüntetni. Nézzük a gondolatot. Még az is lehet, hogy egyesek arról is handabandáznak, tehát hazudoznak, hogy szándékukban áll le, de valójában itt arról van szó, hogy amit az előbb mondtam, hogy ennek nulla az esélye, hogy ez bekövetkezik, hogy ő otthagyja például a meglévő családját, vagy hogy történjen bármi is, felhagyjon a félre és mellébeszéléssel mindaddig, ameddig a két fél nincs meg
abban az energia szintben, mint mondtam az előbb is, mert hogy ezt az égi energiamérővel mérik, és ők határozzák meg, hogy mikor lehet. És ha elérkezik az idő, akkor higgyétek el, hogy ők nem fognak habozni, hogy titeket azt a két felet összeboronálják, ugyanis ez nagyon fontos, az teljes, tehát mindenki számára fontos, minden ember számára, hogy az ikerlángok végre kapcsolódjanak. De ez csak akkor fog megtörténni, hogyha elvégzik a munkát magukon. Itt a teremtőnek az első helyre kerülése, az akarom lemondása, az ego kibékítése a lélek feladataival, ezek mind-mind megoldandó feladatok, és amíg ez nem történik meg, addig nem fogják megkapni az engedélyt, illetve még hogyha valami módon össze is kerülnek, akkor abból nagyon nagy probléma adódik, és idő előtt összekerülni, az sokkal nagyobb kárt okoz, bármennyire is hihetetlen ezt most elképzelni, de az nagyon nagy kárt tud okozni, ha nem vagyunk rá felkészülve. És itt ez látszik, hogy a női fél, hát mondjuk így, hogy sürgetné ezt az egészet, de én lebeszélnélek róla, hogyha te nézed ezt a videót, lebeszélnének erről a sürgetésről, mert csak még nagyobb fájdalmat okoznál magadnak is, meg a másiknak is. És ahogy már korábban is mondtam, szerintem tévesek azok a szólamok, amelyeket lehet hallani, hogy ilyen beletett önálló munka nélkül lehet előbbre jutni. Még a Theta Healingnél is kell, hogy tudjál lemenni tétába, az csak, hogy odafekszünk valahova, attól még nem fog hatni. Az attól fog hatni, hogyha te képes vagy lemenni abba az állapotba. Egyébként meg hát messze nem tudja azt elvégezni, azt a munkát benned, amire szükség lenne, mint ahogy a többi másik ilyen is csak részmegoldásokat ad, és ha nem látjuk az egészet, hogy miért csinálunk, és nem próbáljuk meg átugrani ezeket a apró dolgokat, akkor időtlen időkig tart ez az egész, és nem lehet megúszni a munkát, az a lényeg. Ez egy olyan feladat, amivel arra is akarnak rávenni bennünket, hogy belássuk és elfogadjuk, hogy ez egy kemény munkát igénylő kapcsolódás, és egy felkészítő is tulajdonképpen a további közös útra, ami ugyancsak kemény munkát fog majd igényelni. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul ennek a kapcsolatnak a jövője, mit hoz a következő 1-2 hét ebben a kapcsolatban, mit tudhatunk meg róla. Hát, ez alapján én nem azt mondanám, hogy hú, de vidám időszak következik. Sokkal inkább azt látom, hogy itt a múltbeli örömökhöz képest a szomorúság időszaka következik, vagy folytatódik, tele kétségekkel, félelmekkel, de középen ott van a halál pedig a változás, az újjászületés lapja, és megnézzük, hogy mit jelent itt. Mit jelent itt a halál? Én ez alapján azt mondanám, hogy lehetnek olyan kommunikációk köztetek, amelyek hát nem oldják fel ezt a nyomasztó állapotot, nem könnyítik meg, nem teszik szebbé a jelenlegi szituációt, de továbbra is ott van az isteni beavatkozásnak alapja, tehát
Nem véletlen, hogy ez így fog alakulni. Majd nézzük a kevés pénzt. Bármilyen nagy is úgy látom itt a szenvedély, vagy bármennyire is tombol mondjuk a férfiúban, nem lesz elég ahhoz, hogy azt az ürességet, amit ő vagy mindketten átéltek, hogy ezt így lerombolja, de még a féltékenységre is kérek. Hát, mert hogy itt van a gát. Ezért nem lesz kész, vagy ezért nem tudja lerombolni, mert itt van a félelem, hogy még a remények sem fognak teljesülni, és nem lesz egy új kezdet. Tehát, hogy azok a remények, amelyek az újrakezdés, vagy egy új kezdetben bíznak, még ezeket is tönkreteszi a félelem, ami uralja, vagy mindkettőtöket, vagy legalább az egyikőtöket. És itt ezt mondtam, hogy ameddig nem lesz a hit az elsődleges ebben a kapcsolatban mindkét fél részéről, addig esély sincs arra, hogy ők találkozzanak, mert ez mindennek az alfája és omegája, és bármennyire, és mindegy, hogy ki mit gondol róla, és ki miről beszél, én ebben az állításomban én 100%-ig biztos vagyok, mert látom és tapasztalom, hogy ahol ez már működik, ott milyen gyorsan is és csodás változások tudnak beállni azokban a kapcsolatokban, úgyhogy ezt szeretném javasolni mindenkinek, aki ezen az úton jár, hogy tegye magáévá ezt a gondolatot, hogy a teremtő az első, és az ő akarata érvényesül, és az enyém, hogy én most szeretnék vele lenni, vagy szeretnék tőle, vagy vele párkapcsolatot, vagy féltékenységemben akármit gondolok, hogy ő kivel, mivel tölti az idejét, ezek mind-mind másodlagosak, sőt inkább harmadlagosak, mert az elsődleges az, hogy megengedem, hogy minden úgy legyen ebben a kapcsolatban, ahogyan az égiek akarják, és ezt itt most nagyon sokszor kijött ebben a vetésben, hogy az ő akaratuk érvényesül, és biztos, hogy így van. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnézitek a videót és megírjátok a véleményt, jötteket ide berakom most középre megint a szép kis díszemet. A kommentbe írjátok meg, hogy mit gondoltok róla. Köszönöm a bármilyen interakciót, a lájkot, vagy bármilyen mást, a feliratkozásokat is, és ismét mondom, hogy a leírásban, amit ott a videó képe alatt az STB után közvetlenül a felső szövegnél lehet látni, ott tudtok lenyitni, és ott tudtok tovább olvasni, a továbbra is rákattintva, hogy tovább, és akkor még lejjebb nyílik egy csomó minden. Nagyon fontos és értékes információkat raktam oda, amivel tudtok magatokon segíteni, és tényleg csak nem pénzkérdése, hanem csak az, hogy akarjátok. Remélem, hogy ez értő fülekre talál, és meghalljátok, amit meg kell hallani, mert ezért csinálom a videókat. Köszönöm mindannyiótoknak, hogy hallgatjátok. Ha egyénit szeretnétek, vagy beszélgetni, vagy velem beszélgetni, az is ott van a leírásban, vagy milyen helyen tudtok elérni. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!